Gyere már ide, Gábor! Jövök. Sziasztok! Szia! Gábor barátom meghívott egy főnyírásra, és van itt egy pár érdeklődő, aki szeretné ezeket a gépeket megnézni. Gábor az előző videómat látta, hogy ott valami bővészkedtem, azt mondja, jöjjek, azt mutassam meg a gátam, hogy mit tud. Na hát szóval ezek magas gazvágókról beszélünk, és akkor már ezt nektek mondom, hogy alapvetően a két gép között az a különbség, hogy árba nagy a különbség, most elmondom miért, meg a motorokba. Tehát ez, az egyiket, ha kinyitom, ez egy 450 köbcentis 12-3 lóerős Loncin motor, ebben meg egy Zongchen motor van, ez a 15 lóerős, tehát ez az erősebb gép a motor szempontjából. A távirányítót, ha megnézzük, akkor ennek lesz nagyobb a távirányítója, ez az érzékenyebb, tehát hogyha majd fogjátok, nem tudom, magasztatom, vagy tegeztetem önöket, nyugodtan, könnyebb beszélni, nem úgy. És akkor, tehát ezzel könnyebb lesz irányítani, majd mindenkinek odaadom. Ez egy kicsit olyan ugrósabb, de hát ő az olcsóbb, tehát ezt nézzük el neki azért, hogy... És akkor ami még a lényeges, ez 45 fokba simán elmegy egy ilyen meredeken, gond nélkül, nagy a hajtása, itt az áttétel. A lényeg az, hogy van a benzines motor, az egy égszéjjel áthajt a tank alatt egy generátorra, az termel egy áramot, és avval az árammal hajtjuk a baloldali motort, meg a jobb oldalit. Tehát a hajtás az árammal megy, a motor az meg a kést forgatja. Most a kés az egy jó vastag, ilyen nagy vastag kés, és a végén egy visszahajlós, mint a MT-n van ez a pörgős kés, hogy visszahajlik. Hát mit kell róla még tudni? Hát olyan 1 hektár tud megcsinálni egy nap alatt, tehát azon 2000 négyzetméter per óra. Hát az 2 kaszás kidolgozik. Tehát hogyha 2 kaszással kéne dolgozni, mondjuk egy útszérét vagy valamit, vagy ilyen gazdasabb bizét, de itt meg megállsz így, azt kényelmesen. Tehát ennyi az előnye. Tehát egy MTZ olcsóbban fog dolgozni, de ha mondjuk már felborulna az MTZ, ott van előny ennek. Vagy az olyan magas gazban, nem tudok beférni, vagy nem fér fel a traktor, ilyesmire gondolok. Hát, bérbe ki szoktuk ezeket adni, tehát ami nálam van gép, az bérbe is kiadó, tehát hogy kipróbálni, meg elvisz az ember egy pár napra, nem kell azért gépet venni, elég bérelni, hogyha kell úgy. De eladó is van különben, és akkor árban különben az a lényeg, hogy ez 2,5 millió forint, ez meg 1,5 millió forint. Hát, hogy most ér ez annyival többet, vagy nem ér? Én azt gondolom, tessék, kínaiak alapvetően. Hát Kínában valahol legyártják, ennek a Koham a cég a gyártója, azt a Bluebeard Industrial, ez egy olasz cég, ő hozza be Európába, és akkor ő teszi már rá a saját bélyegét, meg az meg egy ausztrál cég, az Archer, de az is kínai ugyanúgy, úgyhogy... De annak úgy, mint a... Másabb. Szélesebb, vagy nem hosszabb, ugye? Hát más a görgősor is benne, tehát nem ugyanaz a kettő, tehát ezt valaki egyszer kitalált, azt mindegyik ahogy tudja, úgy megcsinálja. Igen. Na most adok egy távirányítót mondjuk neked. A magasságot lehet állítani, mutatom ezen. Tehát hogyha azt mondjuk, hogy kisebb füvet akarok, vagy kisebb füvet nyírni, akkor az egészet fogja engedni lefelé. Most jót csinálok? Jó. Tehát a motorostól az egészet engedi le. Sportpálya. Ha úgy a sportpálya, már a földbe belenyír, akkor ha meg nagyon nagy a fű, tehát ha olyan 2 méteres nyírok, akkor fel kell húzni legfelülre, először lecsapom a nagyját, utána mehetek szebbre. Hány kés van? Hát egy nagy kés és két visszaforgós a vége. Ha így alá néz az ember, hát úgy alá lehet nézni, hogyha... 5 mm-es mondtál? Hát ilyen vastag, meg ilyen 3. Van egy késem a dobozába, de majd nem mutatom, hogy milyen a pengi. Nem mutatom azt a pengit. Hát két ilyen vaskés van ott. Jaj, ez van a... Ez forog a végén. Vagy az forog a végén. Milyen? Kompányoknál a zúzókés, az is ilyen. Igen. Hát a 2 ilyen van rajta, egy ilyen nagy vas valami forgónk cuccom. Nekem már késem akkor van. Eladó is. Hát szerintem nyírkáljunk, aztán majd kinek mi a tapasztalat, elmondjátok, kinek mi tetszik. Nem tudom, hogy más kérdés van esetleg. Hát területet mondtam. 300 kg, és amit úgy maga rá bír törni, ami nem olyan nagyon fászáró, azt el is viszi. Gyalogakázban nem kell beleengedni. Hát ha megmutatja, hogy hol van, én beleengedem. Én megnézem. De hát csak kíváncsi vagyok, hogy Hogy na, ha van itt a környéken, akkor van az a kis vég. hát menjünk. Hát csak kíváncsi vagyok, ugye. Na hát persze, hát megnézzük. Hát az semmi. Az olyanokat is viszi. De most a gyalog. Hát ha ott átmenjünk, megnézzük, mit találunk. Oda át tudunk menni, igen, talán. Így van meg, hogyha egyszer le van vágva, utána már csak kezelni kell ezzel. Hát igen.
Tehát nem, azt mondom, létezik olyan, ami Tavaly milyen volt? szárzúzós, aminek az elején van szárzúzó, avval kell a bokrokat írtani. De az most nincs nálam, hát azt majd legközelebb esetleg. De van olyan? Az egész Aha. tele volt vele. Megy mind a kettő egyszerre? Megy mind a kettő egyszerre, és akkor te szerintem megtanulta ez gyorsan. Hát drónom van. Hát akkor meg ennyi. Azt mondja, ott vagy lov, ez a sebesség, megmutatom gyorsan, hogy ebben beállítsuk együl maxra, ez a közepes, és akkor ebben fogsz mozdulni előre, Ha, hát ezzel meg ez, azzal jobbra-balra, más. Meg 200 méterig megy a távhajtó. Igen? Hát fel kéne menjen. Kell neki várni. A legfeljebb így oldalra elmegyek vele egy kicsit. Ha ne boruljon fel. Hát súlyos. Aha, hát képes hátra borulni, egy kicsit olyan ferdén menjél fel vele. Azért meg csak a szélébe, hogy Én meg direkt tesztelem. Ha te menj a szélén, akkor én meg nyírkálok emerre. De majd adjuk nekik. Sőt, itt a fűbe átadom nekik mindjárt. tűti lefele. Elég szép. Valaki jöjjön? Kistra, adjuk a fiú azért. Kistra! Mehet vele. Nézd csak! Ha menjen vele nyugodtan. Hát jobb azért. Hát ha lejjebb engedem, még akkor csinálna szebbet is. De akkor meg fú. Úgyhogy sokkal szebbet nem tud, csak ha kicsi a fű. Onnan. Mindenki próbálja ki majd. Meg azt az akát most meg kéne keresni, vagy ilyen dzsundzsát. Ide be lehet ebbe is küldeni. Hát Gabi tudja, Majd én meg- terület egy. Ha itt ha elkezdem menni, akkor megölöm. Ó, nem baj. Hát ez a maximum szerintem, ez a maximum, ami való neki. Ott valami van. Ez a sok. Menjünk vissza a fűre. Van még arra át valami? Átmenjünk? Vagy nyírjuk a fűret? Hát akkor kirejek a fűre, kicsit gyakoroljanak a többiek is, ne csak én menjek vele. A fűbe menjen vele, ne féljél! Ha valamelyik, valaki. Hát csak átódolni is egy csíkot. Hát így felfele nem, hanem mindig így vízszintesen majd. Ha feljebb mész, azt jobbra el, meg vissza. Hol van a kedvem elkedni? Ha ott emelkedőnél egész mellett. Csak hogy lássam meg, hogy jó. A kamerában is lássam. Kicsit menj jobbra, hogy ne egyenesen menjél, ne boruljon hátra. Még egy kicsit. Jó. Azt amikor gondolod, akkor elkanyarodsz jobbra, azt akkor mész egyenesen. Persze, meleg.
Megmehet. Úgy jobbra, igen. Most akkor mész arra vagy 50 métert, meg majd visszajössz. És amikor fordulsz meg, akkor kell figyelni, hogy hátra billenjen, hogy inkább a farával kanyarodjunk, vagy tolatunk felfele. Mert ha az orrát rakod felfele, akkor könnyen a hátra húzza a farat. Hogy? Nem szokott alatta beállni ott. Hát nem nagyon. Kipereg. Te mennyi kör? Vagy már most meg... Na, akkor mutasd meg, hogy hol menjünk. Hát ott a nyíladékban keresztül. Nem, mutasd, gyere, menjünk. Csak vidd el addig. Vidd a népet, hogy oda vonzuk, mert itt állunk. Ezt nem. Odaadom Gábornak. Beviszi a vizébe. Mondd el a izékra. Előre, meg jobbra-balra. Ez előre, Ez a jobbra-balra. a jobbra-balra. Milyen érzés? Biztos, hogy ezek azért tudnak valamit. Ha szeretnél te is ilyen magas gazdavágót kipróbálni, szoktam szervezni tesztnapokat, kérem jelentkezz nálunk a Péter láncfűrésznél telefonon vagy e-mailben, felveszünk az adataidat, és hogyha legközelebb megyek egy ilyen helyre, akkor szólok neked is. Ezen kívül, ha van ilyen magas gazdos területed, akkor is kérem jelezd. Nagyon szép helyen vagyunk. Kérlek szépen egy gátoldal ártér, és az ártérnek a nyiladékját, ahol akár lehet sétálni is esténként, azt takarítjuk most meg. Mert ide már a traktor nem tud bejönni. Úgyhogy ezt most kipucoljuk egy kicsit. A fák között vagyunk. Ugye beljebb már a fű annyira nem nő, de az erdő szélén még nő, és itt ezt a jó méteres üvet megnyívjuk. Majd visszafordítja ő mindjárt. Hát igen, hogyha tolj előre, és van egy Pont fordulni akartam meg. Mindjárt. Nagy baj van. Nem, csak megálltam otthon. Mindjárt hagyd úgy, gyere onnan. Mert akkor mindjárt letolatok.
Ja, le is jön. Hát szerintem, ha felmegy, akkor le is. Kéne, hogy jöjjön. Nem láttam fel, hogy annak úgy ki van állva. Igen. És akkor Ügyes gépek, hallod? azt, hogy most azt kell csinálni, hogy szivató, start, Mert megszívta magát. akkor te beindulsz. Ez a szivató, de itt veszem a fordulatot. Ja. Szóval azt hallgatom, hogy mennyi gáz van. Megfordulok. Jó. Ez egy tank. Tessék? Ez egy tank. Ez egy tanki. Hát, Gábor, megnézted a hasát? Igen, megnéztem a hasát. Ilyen tesztnapokat én Tarcolon is környékén, a Csárospatak, Sátorra, Jóvihely, Szerencs, Tokaj, Miskolc környéke, ilyen helyekre szervezek, mert nekem ez közel van. Ha pedig neked bérgépként kellene, akkor kibérelhetőek is ezek a gépek. A napi bérben ilyen 50 000 forint, plusz a kaukció 200 000 forint. És azt visszaadjuk, hogyha a gépnek nincs semmi problémája. Ezen kívül a Péter Lánc fűrésznél vásárolhatók is, de meg is lehet tekinteni őket, tehát bármilyen ötleted van, szólj nekünk is, segítünk. Mindig ilyen helyzetben ilyen ferdén kell menni egy kicsit jobbra, mert túl meredek neki. Ez is meredek neki? Így, ha így, ahogy most. Lefele? Hát lefele jöhet, úgy nem gond, csak felfele kicsit. Nem volt gond, csak Ja. én álltam meg, hogy Ja, biztos. ott az utolsó egy méteren el kell kanyarodni jobbra egy cseppet. Aha. Jaj, hogy a fent az élnél volt. Igen, mert ott nem bír át, nem bír átbukni, ezt akkor... Ő nem állt meg, én álltam jó. meg. Azért álltam meg, hogy emeltem rajta. Aha, jó. És felmehetnél még egyszer, ha már itt vagyok a kamerával. Az utolsó 2 méteren kell elhúzni, vagy jobbra, vagy balra, hogy nem erőlegesen menjek rá. De amúgy igazából azt szeret, hogy így menni, mindig egyenesen. Aha. De ilyenkor a határesetben már az orrát fogja emelni ki. Hát most nem emeli, de nem sok Én kéne. nem emeltem, hanem csak én állítottam meg. De nem sok kell neki, de ott a végén. Aha. Én ott elhúznám balra, mondjuk a fűbe bele, Vagy jobbra. vagy jobbra is elvesz, mindegy. Aha. Csak én, Egyébként nem hát volt. akkor felmegy. Fel egyébként Jó. szépen, hát az nem nagy. Ha. Menjek elő? Mert én fentről megpróbálom. Jó. Amit már levágtunk, azon, hogy fentről, jó? Jó. Ha látom szépen. Onnan irányítja fentről. A gép megy itt meg lent.
További szép napot kívánok, és ne felejts el jelentkezni, ha érdekel a géppel kapcsolatos tesztnap, bérlés vagy vásárlás. Illetve iratkozz fel a csatornánkra, hogy legközelebb is ilyen videókról értesülhess.